Megjött az új gép, úgyhogy akkor én nem is húznám az időt, fogjunk neki a kicsomagolásnak, mert sok cucc van, és nem akarnám ezt a végtelenségig húzni. Most egy darabig csak ilyen egykamerás unboxing lesz, mert ugyanis az az állvány, amire a telefont szoktam rakni, az eltörött, úgyhogy nincs hova tenni a telefont egyelőre. Tehát most ideig meg kell elégedni az egykamerás unboxinggal, bár én úgy gondolom, hogy olyan sok unboxing nem lesz mostanában. Na de lássuk. Rögtön két csomag is jött az iPhone-tól, és először törtem a fejem. Hát ugye a nagyobban van a számítógép, az nem is vitás, de akkor mi van a kisebbikben? És akkor eszembe jutott, hogy hát én ugye egeret meg billentyűzetet is rendeltem. És valószínűleg, hogy ez van benne, illetve a szoftvertelepítő, tehát mert ugye dobozos Windows-t vettem, és akkor gondolom, hogy nem tudom, mit jelent a mai világban az, hogy dobozos, de a lényeg, hogy nem OM, hanem ne adj Isten, valamikor a jövőben mégis úgy támadna kedvem, hogy cserélek a gépbe ezt vagy azt, akkor ne kelljen már még egyszer Windows-t venni, ugye, mert az a Windows, ami azon van, az OM. És azt nem tudnám erre a raklapra felrakni. Ez az izének a doboza, a tápnak a doboza. Remélem, hogy benne van a táp a gépbe. Igen, benne van. Tehát a doboz üres. Viszont itt van hozzá minden, ami kell. Hát én úgy kértem az egészet, a tápkábel az benne van, úgyhogy arra szükség lesz. Én úgy kértem az egészet, hogy nekem rakják össze, összeszerelési díj, meg még teszteljék is egy napig, és akkor nekem már nincs vele gondom. Remélem, hogy a számlát nem rakták így be, mint a biciklibe, amikor bele volt csomagolva, emlékeztek, hogy ketté vágtam a garancia papírt, meg mindent. Az oldalra is megbontjuk, és akkor könnyebb lesz. Legalábbis remélem. Nem bíztak semmit a véletlenre. Ó, nem, hát az alkatrészeknek a dobozai vannak benne végül, és elküldték, mert jár, ugye? Most hajtottam ki egy csomó dobozt, mert ez az alaplap van benne. Ha valakit érdekel, majd utána tud nézni a videó alapján a specifikációknak. Semmi különös telepítő CD, igen, itt van a Windows. Windowsnak a doboza. Úgy mutassam már, hogy a matricát azért nem mutassam. Szóval a dobozos Windowson még úgy se volt. Megnézem, hogy milyen a dobozos, milyen telepítő van benne, vagy média. Igazából semmi, hanem egy... Ez USB, vagy mi ez? Azt a fiú, egy USB, egy ilyen picike kis USB. Ezen van most már ugye nem divat, nem is vettem izét. Optikai meghajtót. És akkor jó, ez is megvan, még sincs este. Windows Home az tökéletesen elég mindenre. Oké. Esro kalaplap. Mindent nekem telepítsenek. Gyerekek, én már öreg vagyok ahhoz, hogy én ilyen izékkel foglalkozzak, hogy telepítgetés, meg varezolás, és ha nem varezolok. És ha megveszek mindent, előfizetek, amire kell. Kinőttem abból a korból, hogy mert én már azzal nem eszem az ideget, meg nem teszem kockára a gépem egészségét. Ebbe pedig a ez a proci hűtő. Nek a doboza, ugye ez is, ez ilyen fasza, ilyen
nem tudom, ilyen colorful LED van benne, RGB LED van, tehát azt lehet világítani, hogy olyan színbe világítson, amilyenbe akar, mert ha minden igaz, akkor a gépháznak ilyen plexiből van az oldallemeze, és akkor ilyen szépen világít éjszaka, hogy pörög a hűtő. És akkor hát ezt a billentyűzetet, egeret vettem hozzá. Igazából itt nagy elvárás nem volt, csak hogy vezeték nélküli legyen. Logitechhoz meg bevált nekem, bár ez az egész biztos nem olyan jó, mint ami odaát van. Majd megnézem, hogy melyik lesz sokkal kényelmesebb munkára, és azt fogom elsősorban használni. Ez a számla, meg a garancia. Jó, nem vágtam ketté, de akkor ezt kinyitom, ezt lássátok. MK270 egyébként az a neve, mert ez így egyben van, egér meg. Ilyen. Egér meg billentyűzet, és meg kell találni, hogy hol van a nyitja. Aha, még egy helyen le van ragasztva. Ezzel a kör alakú cucca. És most már nyitható. Ez az egér, totál egy alapcucc. Semmi extrát nem kell tőle várni, de szerintem tudja, amit az egereknek tudni kell. Miért van ez itt? Ja, ezt ki kell húzni. Ez ugye azért szokott benne lenni az elemeknek, hogy ne merüljön az elem. Ez ugye az, hogy érintkezzen az elem, merüljön. Azt akadályozza meg. És akkor ezen is van egy ilyen fólia réteg. Most minden ilyen műanyagos, csillogós vackon van ilyen fólia. Mi arra hivatott, hogy ez a fényes dolog, ez ne sérüljön meg. Nem furcsa, hogy oldalt nincsenek gombjai. Annyira megszoktam a másikat. Bekapcsolás, kikapcsolás. Itt pedig van benne egy alkaline elem. Gondolom, hogy tölthető, természetesen. Azért ellenőrizzük, azt mondja, hogy alkaline, másfél voltos, may explode. Hát tudod, nincs ráírva, hogy rechargeable battery lenne. Azaz újra tölthető elem lenne, akkumulátor, ahogy magyarul nevezzük. Nem csak úgy néz ki, mintha egy másfél voltos, mert ugye ezek az újra tölthető elemek, ezek általában 1,2 voltosak szoktak lenni, nem 1,5. Csak ezt ki kell húzni, vagy hogy kell ezt kinyitni te? Ó, te fiú! Tamás már megint ügyes. Ja, másik oldalról nyílik. Billentyűzet pedig ilyesmi. Itt is van egy ilyen elem, védőcucc. Ezt most már kell széjjel lehet tépni. Hülye gyerek a csengős mozdonyt. Úgy van. Kivesszük belőle a polaritásvédőt. Több is alkaline elemek vannak. Reméljük, hogy tölthető, majd ez kiderül. Két tappancsa van neki. Ennek is van ki bekapcsolója. Vezeték nélküli billentyűzete még úgy, hogy nem különösképpen nehéz. Ez már egy ilyen tesztet, hogy milyen ezen gépelni. Van még ebben valami? Semmi? Akkor kuka. De hát, hogyha ez így le van ide téve, akkor mi történik? Ja, és ez a faszaféle, az a nagyon süllyedős, tehát nem az a kis finom nyomós, hanem az a nagyon süllyedős, amit én nagyon szeretek. Multimédia, meg számológép, meg anyám kínja, alap billentyűzet. Ide is próbálom, hogy akkor el fog-e itt férni. És akkor most már a wifi kártya, amit a múltkor nem bontottam ki, az is létjogosultságot nyer. Hát éppen, hogy csak elfér itt egy egérke, illetve egy billentyűzet,
meg egy egérke. Na, majd meglátjuk, hogy hogy fogunk tőle félni. A gépet arrébb húzzuk. Hát akkor most jutott eszembe, hogy még jó, hogy izé. Jó, hogy ezt is nem GLS pontra kértem, hanem izére. Ó, basszus. Hanyat tesek? Utálom ezt a széket, mióta megvettem. Rájöttem, hogy hú, de szar választás van. Guruló széket többet nem ezek. Tehát hanyat akarsz izén, akkor puf, vagy kigurul, vagy hanyat tesse, vagy valami, vagy bármi. Na szóval ez így történne. Hát, ugye, mint látszik, nem nagy a hely. Ez az asztal egyelőre egy kényszer megoldásnak tűnik nekem. De az lett ide, majd lerakok valami dobozt. Érted? Az aljába rakok súlyt, és akkor az lesz nekem az egér asztal, amit paf. Lesz, nem tudom. Majd valahogy egyelőre megoldom, most nem ezzel foglalkozok, hogy mekkora az asztal. Kicsi, kicsi, kicsi. Na, szóval ezek a dobozok megvannak. A hűtő is be van építve, gondolom, mert a doboz könnyű. Én már itt rendet csináltam a sarokba, de most nem tudok hova pakolni. Most újra tele fogom pakolni a sarkot dobozokkal. Elpakoltam minden szart, ami itt volt lomot, és majd később videón kívül majd szépen rendet fogok rakni. Ami nem kell szemét, azokat már hajítom kifele, mert ne gyűjjön itt fel nekem. És akkor utána most jön a gép meg a wifi kártya. És akkor nem is tudom, rakjam fel ide szokásos helyre, hogy lássátok a gépet. Unboxing. Én is szeretném már látni. Halvány gőzöm sincs, hogy hogy néz ki egyébként. Nem is néztem, hogy hogy néz ki a ház. Én nézegettem a listába, ugye a Iponnak a konfig összeállítóján, ugye a listából, amiket felkínált, illetve amelyek kompatibilisek voltak egymással. Ha véletlen valamelyik alkatrész nem volt kompatibilis, az pirossal kiírta, úgyhogy ez nagyon jó amatőröknek, akik csak annyit tudnak, hogy kell egy ekkora HDD, egy ekkora SSD, meg ennyi RAM, meg egy jó proci, és akkor nem is enged olyan alaplapot, meg olyan házat, meg mit tudom én kiválogatni, ami nem kompatibilis. Mondtam, hogy kipipáltam mindet, oké, minden zöld volt rajta, és ezt mégis le kell vegyem, mert gyúrunk vazzeg. Na, még van két ilyen kotta. Egyik a garancia információ, másik a, hogy hogy kell berakni a, beszerelni a dolgokat a házba. Cooler Master, azt hiszem a ház is Cooler Master. Ez pont a hátulja a gépnek. Nem baj, azt is szemügyre kell venni. Az egyik. És a másik. Még egyszer. Azt mondtam már, hogy még egy tisztességes gépházam sose volt. Az a ház, ami ott eddig látható volt. Hát én levágom ezt a zsákot, ahol nem kell. Az már legalább 20 éves, ha nem több. Wow! De a fiú, ez nagyon zsír. Na, mit bír? Azt mondja, hogy hát még a PS2-es portok, itt van, azt mondja, hogy USB 3-asból két port, ez mi ez? Ez USB 3.1. Hú, már abból is van egy. Ez pedig micsoda? C-típusú
USB is csatlakoztatható bele, hát olyan a helyzet is van, C típusú, USB 2-ből van 2, USB 3-ból 2, USB 3.1-ből 1, C típusúból 1, és egy darab HDMI van, ami pont elég egy monitorhoz, hangkártya, hálókábel, és akkor itt vannak a bővítő kártyák helye, majd ide fogom a PCI kártyát berakni. Nézzük. Ez. Ha oldalról így néz ki, ilyen vitrines. Na, lenejtsem már a fél. Szóval, ez a proci hűtő. Benne vannak a ramok. Hol van az SSD meg a vinyó? Itt van alul. Aha. És még van a házban egy csomó hely. PCI kártyának majd ki fogom találni, hogy hova kell rögzíteni. Minden össze van szépen pattintva, és még rengeteg hely van a házban. Előről így néz ki. Itt is ilyen áttetsző, kicsit, nem tudom. Nem, mintha ez egy ilyen előplexi lenne, ami szintén áttetsző. És akkor ezen is van ilyen védőfólia, na ez hogy legyen. És ide is lehet dugni 3.0-as USB-t. Ez itt a bekapcsoló gombja, fejhallgató kimenet, mikrofon bemenet. Ez meg valami reset. Aha. Szóval ilyen házam még nem volt, aminek ugye itt kényelmesen az elején lennének az USB kimenetek. Nem kell hubba se szórakozni, mert itt lesz minden. Kész, és akkor hát üzemeljük be, szerintem. Azzal kezdem, hogy először is megcserélem a monitort. Ezt átvisszük a másik helyre, amaszt pedig ide. Tudtam én, hogy bajok lesznek, itt nincs kamerahálványom, a szerelés az úgy, hogy most ezen nyugszik a GoPro számítógépászat. Az jutott eszembe, hogy hát addig én be se üzemelem azt a gépet, míg bele nincs téve a PCI kártya. Ennyi az egész végül is. Leszedem róla az antennákat, rápróbáltam, hogy van-e valami különbség, de úgy látszik, hogy ez a két antenna ez egymással kompatibilis. Hát úgy képzeljétek el, hogy CD-t adtak a telepítéshez egy PCI kártyának. 2018-ban, amikor is legtöbb számítógépben nincsen optikai meghajtó, és hány csavar fogja ezt, olyan kettő? Ezt a házfedő, és na mondom, hát ha még a régi gépben működik az egyik DVD olvasó, igaz, hogy már évek óta nem próbáltam, de hát ha. És hát szomorúan tapasztaltam, hogy meg se nyikkan, tehát a nyelvét se nyújtja ki. Aha, ilyen szépen lejövös. Na akkor megkukkantjátok a belsejt, tudom, hogy arra vagytok kíváncsiak leginkább. Itt a világító Szűz Mária, ez majd ilyen LED fényekbe fog nekem itt világítani. Alaplapos, két memóriafoglalat, valami összekötve valamivel. Ez a Winchester, úgy látom, mert VD. Ez egy két terás vinyó, és akkor alul van az SSD, vagy hol van az SSD? Azt nem raktátok bele, vagy ez hol van az hely? Én nem látom az SSD-t a fél. Várjál már te. Nem ide van valahol eldugva? Baszki. Hol dugtátok az SSD-t? Megölök mindenkit, ha nekem kihagytátok belőle. Basszus. Ez mi ez? Nem is látom sehol. A kurva anyjába lett. A vájába, az meg már lefőttem. Már lefőttem, pedig még semmit se csináltam.
Rakjuk be ezt a PCI kártyát, hova tegyük, mondjuk ide legalúra. Teljesen mindegy, hova tesszük. Ez kéne egy másik bit. Ezek vagy kifelejtették belőle az SSD-t, amire én nagyon mérges leszek, vagy úgy el van már dugva, eleve, hogy nem is lehet megtalálni. Hát azért annyira nem kicsi egy SSD, hogy azért ne lehessen észrevenni. Ja, válja. Nem ezt a slotot kéne nyitogatni, hanem amelyiknek van csatlakozója, és úgy így. Van a PCI kártya. Hát ide, vagy ide, amelyik jobban tetszik. Legyen az alsó, akkor. Mert csak a izét látom benne, a Winchestert. És akkor nekem arra rakták a rendszert, és akkor az SSD meg kimaradt, vagy mi? És hol a táp? Én nem. Ja, itt van a táp. Itt van a táp alul. Ez a slot, ez üres, te fél. Megőrülök, ha nincs benne az SSD. Nem is itt kell keresni. Meggyilkolok valakit. Öcsém. Elvileg pedig még tesztelve is van. Na, kártya benn van. Csavar vissza. De jó, hogy nincs egy ízés csavar húzó megy. Na várjál, mert szélszámon viszont kell, hogy legyen. Egy csíp eszem, már most sincsen, még van. Nincsen mágneses csavarhúzó. Hát én ezt most, ettől most én nagy fasz kapok, hallod, hogyha kihagyták bele az SSD-t, azt nekem a HDD-re raktak mindent. Mert az a benézésnek egy olyan esete, hogy ez megbocsáthatatlan. Jó, meg van a kártya. Felcsavarjuk a hátuljára két antennácskát. Na és ugye, na mindegy, majd aki elindítom, akkor kiderül, hogy van-e vagy nincs benne SSD. Hát nem is látok más csatlakozást. Tehát... Ennyire nem lehet eldugni. Menjél már rá, kapjál már rá, nem kap rá. Inni. És akkor az antennát meg úgy kell forgatni, hogy felfele, vagy nem tudom. Inni. Csak hogy lássátok, ez így áll az antennája. Jó, van kicsit arrébb, hogy az USB-ket is be tudjuk majd dugdosni. Szóval... Ennyit az Instarról, és akkor CD-t adnak hozzá 2018-ban, amikor a legtöbb gépen nincsen optikai olvasó, illetve letöltheted az internetről is a drivert, ami ugye internet kapcsolatot igényel, ugye fuck logic, tehát azt csináltam, hogy fogtam a izét. Kecseréljem. Fogtam a pendrive-ot, felmentem a TP-Linknek az oldalára, és szépen letöltöttem a frissebb drive-et. De jó, hogy elejtem a csavart. Na, majd mindjárt megkeressük. Csak egy legalább legyen már a helyén.
Na merre gurultál? Á, meg vagy. Még olyan sok dolog nincs benne. Mert ugye az élő internet kapcsolat szükséges, hogy letöltsd a drivert, azt meg nem tudod csak a másik gépen. Úgyhogy azzal fogom kezdeni, hogy a drivert megpróbálom feltelepíteni. Már ha egyáltalán benne van az SSD. Ha nincs benne az SSD, akkor az... Fú, akkor nagyon izé leszek. Nagyon pipa leszek. Úgy néz ki, hogy ez be van üzemelve. Adunk neki egy tápot. És akkor azt teszem ide. A gépet. Látjátok, hogy mennyire nincs itt. Hát javasolta valaki a csoportban, hogy vegyek egy szélesebb asztalt, de fizikai lehetetlenség ide már még egy izét besuvasztani. Ide is rakhatnám ugyan a házat, ezt a gépet, de nem rakom, mert oda a patámat akarom rakni. Ennek szépen itt lesz a helye, így, és kész. És akkor elvileg, ha adunk neki most áramot, akkor még semmi nem történik, mert monitor még nincs összekötve a géppel. Na, mindjárt jövök. És elemet kell cserélni a GoPro-ba. Na, kerítettem a monitornak kábelt, hát ez se hosszabb, mint a másik. Meg egyelőre beraktam ide a vezetékes egeret, míg fel nem installálom a vezeték nélkülét. Na, hát akkor kapcsoljuk be. Aha, ennek is van valami kapcsolója a hátulján, a tápjánál, ugye? Ugye, gyerekek? Aha, igen. Na, nincs bekapcsolva ezért. Az elosztó. Hogy most kapcsoltam le, akkor azt a kapcsolót. Na, valami felvillant. Hát ilyen szép piros, mondom, az programból lett vezérrendelve, leszarom, hogy milyen színű a proci hűtő. És akkor bejelentkezik itt nekünk. Felhasználó. Ja. Hálózat nincs, egyelőre ugye még telepítve sincsen semmi. És egerem sincs még. Illetve bedugtam a vezeték nélküli egérnek a bigyuszkáját, és az működik is. Akkor lehet a vezeték nélküli billentyűzet bigyuszkáját is csak be kéne dugni, és működne is. Jó, azt megoldjuk később. Jól van. Windows alaptelepítés. Jó. Na, azzal kezdjük, hogy felrakjuk ezt a wifi kártyát. Most jönne jól a... Hátra kellett volna dugni ezt a billentyűzetet. Nem igaz, hogy minden aksi le van merülve, hallod? Hát nem is fogom tudni végigcsinálni ezt a... Ezért... Minden GoPro aksim szar. Akkor bedugjuk hátra ezt a billentyűzetet. Egyelőre is. És megpróbálok úgy boldogulni valahogy. Na, erre voltam kíváncsi. Itt van az SSD, akkor benne van, csak szerintem akkor úgy el van dugva, hogy nem látom. Azt mondja, egy 500 gigás eszköz. Egy Samsung SSD 860 Evo M, és van egy Kingston, egy 2 terás, ez az új kötet. 1,81 terabájtot mutat, ugye, ami 2-t jelent. 10-zel osztva csak 1,81, de 1024
4, 7024-el osztva csak 1,81. Jó, akkor megvan az SSD, de jó van, akkor blablabla. Már megnyugodtam, na, tegyük fel ezt a drivert akkor. Ennyi van mindössze hozzá, egy ilyen setup, meg plugins. És akkor futtatásrendszer gazdiként, igen. Én meg gyerekek azt csinálom, hogy megtáplálom a GoPro-t egy külső aksiról, mert szerintem ez így nem fog működni. %54. Ugyanis a gyári aksi a GoPro-nak már olyan ratyi, hogy fél órát bír, ez a úgynevezett utángyártott aksi pedig lehet le fog állni. Most leárulom. Nem. De indítás előtt kell rádugni, mert így ilyenkor nem tölt. Szóval az utángyártott aksi pedig mindig hibásan jelez. Úgyhogy nem tudom, mi lesz. Na, most már meg van táplálva. Azt mondja, hogy driver telepítve van, most már csatlakoztathatjuk a számítógépet a Wi-Fi hálózathoz. Mindjárt meg is nézzük. Wi-Fi. Itt van a Tomi. Ez az enyém. Csatlakozás. Kéri a jelszót, ami... Várjál, nem jó. Ne lesé. Megnézem. Nem, mintha rá tudna bárki is. Igen, engedélyezem. Na most ugrik a májom a vízbe, hogy megérte ez a wifi kártya, érte kiadott pénzt. Mert hogyha ez működik, akkor innentől kezdve él az internet kapcsolat, le lehet tölteni a Google Chrome-ot is, és akkor be hibás a hálózati biztonsági kulcsjelszó, próbálkozom újra, várjál már. De hogy hibás? Szivacs itt a jelszóval. Mindjárt melyek megnézem a izét a jelszót, de szerintem ezt nem lehet eltéveszteni, ezt a jelszót. Hát pedig jól írtam be. Nem lehet csatlakozni a hálózathoz. Hát ennek én nagyon örülök. Miért nem lehet? Ez hülye, bazd meg. Szerintem azt majd videón kívül oldom meg. Ezzel nem tudom, meddig fog tartani, míg ezzel szopok. Ez nem egy rövid történet lesz.